Sziasztok, én Szili vagyok, és ez itt a GTA Szampos sorozatnak első része, és most velem tart Ákos. Sziasztok! Most leviszünk egy konvojt, aztán Majd következőben akár még lehet valami baromkodás is. ja, de többen. Ja, ott már tényleg többen leszünk, most így ketten voltunk, és így ketten vettük. Most így mindketten ráérünk, és nem zavart ebben semmi háttérzaj, meg ilyenek, tehát... Ja, mert amúgy Ákos ez gyakori. Kis testvére van, és kell vigyázzon meg én. Ja. Meg most Szilárdnál az ő testvére zavart be, már másodikszor vesszük fel ezt a videót. Ja. Félúton. Tehát... Jó volt. Amúgy ennek a szervezetnek az IP-je a leírásban megtalálható lesz. Gyertek fel jó sokan. 35-ös. Mostanában mondjuk nincsenek olyan sokan. De egy időben emlékszem, mennyien voltak? Egy nap, két nap? Egy héten majdnem úgy 20 átlag meg volt majdnem. Aha. Egy fél hónapja. Hát jó, na. Amúgy, ha feljeztek, akár még segíthetünk ilyen olyan dolgokat elmondani. Az én nevem Ákos99, és a Szili cuki fiú. Cuki fiú. Jeles. Amúgy milyen kreatív voltam, amikor kitaláltam ezt. Ja. Honnan jött ez az ötlet? De tényleg honnan jött? Most már nem azért. 90-es tehát a pillanatban. Nem akarok átmenni. Ilyen képet készítenek, akkor így mondjuk, mint a selfie-nek így kellett volna képet vágni. Ja. Mint a padlógázba. Aha. Arra gondoltam. Elszakad a nadrágja. Én is erre gondoltam, padlógát. Úgy elmegy a Hogy BMW-vel. lehetne olyan a következő videó, hogy megint mint a tegnap előtt, hogy versenyzünk. Ja, de akkor mozdonyvezetők legyünk, hogy ne fogjanak meg a trafixok. Mondjuk én lehet rendőr leszek, nem tudom. Ha, tökömöd. Én belemegyek a trafixbe, te meg megbüntetsz. Nem játszunk olyat? Tényleg, úgy meg tudnál gazdagodni. Vagy meg csóró lenni. De szerencsére most ez fordítva van. Ja, picit én vagyok egy kicsivel csóribb. Egy kis csóri, én látlak el két misikkel. Jó, hát az azért kellett, mert nem volt kedvem konvojozni, aztán valamikor visszaadom, ha úgy... Ühe. Nem valamikor, hanem vissza fogod azt adni. Ezt kell nekni. Hát mikor egy kis hiányba leszel most jelenleg 23 misivel vagy, tehát 26 Azért az- és fél. azért az nem kevés. Amúgy néztem, hogy a proci, tehát hogy nem kapunk most már egy misit egy fuvarért, hát ilyen 8... Hogyha egyedül viszed, nem kapsz egy misit. Nem. Ó, hát akkor az így rossz. Vagyis hát talán úgy, hogy ilyen plusz izékkel, hogy a saját kamionnal vagy, meg ilyenek, talán úgy megkapod, de még úgyse nagyon hiszem. Azért is adnak így. Igen. Aha. Nézd meg! Még meg sem tudják. Overloadoztál-e? Nem. Azért is kapsz plusz pénzt, s az se félmisi. Ahogy Zalán mondja. Ó, én most nem ugratok. Szerintem most én sem. Nem kéne elbaszni ezt is. Ja. Ó. Nem akarok bele. Ez 120-as lett? Na de jó. Ha, meg az előző is itt, ami most fog jönni. Igen. Na, az is jó. Ezek mind 90-esek voltak. Ugye ez a szerver így tök jó így. Konvojozással, vagy akármivel gyűjtöd a pénzt, mi azzal szoktuk. Veszel Ad- házakat, autókat. Ja, arra kapsz a legtöbbet a konvojozásra. Lehet rendőr lenni, meg maffia, meg pilóta, meg minden ilyen, csak mondjuk ahhoz kell konvojmunka, mindegyikhez megvan, hogy Tehát menni ez kell, a és full pont. Nekem elmaradt a vagonom. Egy konvojért 2 pontot kapsz. Csak 2-t? Aha. Mióta? Nem Régóta. 25-öt? Dehogy is. Akkor csak az én időmben volt. Milyen te idődbe, Ákos?
De még kaptunk volt még 25-eket is. Maxi bónuszra. De még arra se. Mindenre kettőt kapunk. Amúgy a pontokat itt a tabon lehet megnézni. Nekem pillanatnyilag 157 van. Úgyhogy ő újra kezdte a szervet, mert elfelejtette a jelszavát. Igen. Én is egy napot kerestem, most közben rájöttem, hogy a legkönnyebb jelszavam. Ja. Nekem az volt, hogy valami ilyesmi volt a másik karakteremnek is a neve, csak hát jelszót elfelejtettem, nem kaptam meg, hogy talán még tudjak A neve pont az volt, csak hogy volt egy kötőjel. Vagy egy... hát olyasmi. Alsó. Na, az. Most meg is Akkor... Ó, pedig azon is annyi pénz lehet. Csomó Hát- is lehet azon is. Nem volt sok pénzünk akkor. Neked nem volt ennyi pénzed még soha. Régen 5 misinél többen nem. Emlékszem, olyan kis csóri volt a műtemben mellé. Nekem a bankban volt egyszer valami 50... Nem volt annyi. Én sosem legtöbb- értettem azt a bankot. Nekem a bankban volt, mennyi? 20-am? 20 millió? Legelőször talán. Ami olyasmi. Mennyit raktál be? Hát egy olyan 18 misit azt hiszem, vagy nem tudom. Már nem tudom pontosan, tehát... Ne kövezzél meg. Nem foglak. Csak vicceltem, megfoglak. Nem is érdemlem meg. Kicsit komoly téma folyik itt. Megkövezd. Be. Ezt már meg hol vagy? Most megyek fel az első nagy hírre. Ja. Nekem a vagonom egy picit úgy elmaradt. Egyszer. Amúgy sokkal jobb, hogy nem 120-as tetafixok vannak, hanem 127-es. Jaj, azzal addig kilőttünk a Ja, 120-asokkal. mindig be kellett fékezni. Nekem sokszor olyan volt, hogy 12 csillagom volt, úgyhogy nem mutatta 6-nál tovább. Amúgy ott jobb alsó sarokban mutassa így a jármű információkat, sebesség, üzemanyag, állapot, jármű, meg magasság. Magasság az nem tudom konkrétan, hogy mi, de magasság, jó? Hát, hogy milyen magasan vagy a vízszinthez képest. Igen. Igen. Hát akkor Tengerszinthez majdnem benne meghalunk. 11 pont 2. Tengerszinthez képest milyen magasan vagy az Amúgy ott az. a járműnél az autó nevét írja. Aki még nem jött rá. Elvileg ez a leggyorsabb kamion. 125-tel megy. De amúgy ez néz ki, sőt a legrondábban. Amúgy én már lassan levittem, szóval jó. Én most jöttem le az első hídról. Vagy a második hídról. Bocsánat. Amúgy ezek a cuccok, mint ahol most is állok itt kamionnal, ezek mind spónolva vannak. Szóval hogy nem, hogy a maphoz tartozik. Szerintem rájöttek. Yes? Ja, veszem be a kanyart. Mennyivel vagányabb lenne egy ilyen kamionnal? Itt vannak az ilyen vagányabb kamionok, hogy nem ilyen rondán néznek ki. Ja, csak azok 96-tal megy. Melyiket mutatod? Aha, az 96-tal megy. Sokkal jobban néz ki. De amúgy tényleg. De amúgy kisebb, vagy nem? Kisebb is, igen. De cuki duda van ott rajta. Na, megkaptuk egy is. Hát, be is. 1,2 misit. Ja. Na, Ha csak egyedül mész, akkor van ez a izé. Micsoda? Csöcs, ez bedurvult. Rage. Ja, a rage. Na, hát ez az első rész így eddig tart, hogy ha tetszett, dobja egy lájkot, iratkozz fel. Én Szili voltam, és velem volt Ákos. Sziasztok. Sziasztok!